Pénzügyekről lesz szó. Igen, azt kell látnunk, hogy a körülöttünk létező világ az a mi szabadságunk ellen dolgozik. Folyamatosan a megtakarításainknak a megszüntetése ellen dolgozik. Amerikában csinálják a pénzt, franciáknál és az olaszoknál megnyerik a pénzt, és a kínaiak meg dolgoznak érte. És van, ahol betakarítanak, és van, ahol forgatják. De azt gondolom, hogy a minimalista életmód az igazából nem lemondással jár. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez a Főbejárat az Art Network Budapest podcast sorozata, én pedig Kis Márton Gyula vagyok. Mai témánk elég rendhagyó lesz, legalábbis az Art Network Budapest korábbi tartalmaihoz képest, de amikor egy éve jelenlegi vendégem megkeresett ezzel a témával, akkor mind a ketten úgy gondoltuk, hogy ez mindenképpen érdemes arra, hogy beszéljünk róla. Fordulok is vendégemhez, Ligeti Miklós illusztrátor konceptartisthoz. Szervusz Miki! Kérlek, mutatkozz be egy pár szóval nekünk. Én Ligeti Juhász Miklós vagyok most már, mióta megházasodtam, Ligeti Miklós, és 15 évet dolgoztam játékfejlesztésben, mielőtt szabadúszó illusztrátor és konceptartist lettem. Az utóbbi években szinte kizárólag a Wizards of the Coast-nak dolgozom, és egyáltalán nem foglalkozom professzionálisan befektetésekkel és pénzügyekkel, ezt a saját szakállamra tanultam meg a saját érdekemben, úgyhogy szeretném, hogyha nézőitek is így hallgatnák szavaimat. Bocsánat, ez talán a felvezetőből kimaradt, csak hogy akkor tegyük hozzá, hogy pénzügyekről lesz szó. És hát emiatt is rendhagyó ez a téma egyébként. Szóval visszatérve, Miki, tehát nem vagy se pénzügyi tanácsadó, sem semmilyen pénzügyi szakember, de hogy végülis az életedbe ez így valamilyen módon akkor belefolyik. Igen. Amikor még alkalmazott voltam, akkor jellemzően nem különösebben foglalkoztam a pénzügyeimmel, hiszen tudtam, hogy minden hónapban meg fog érkezni a következő havi fizetésem, és ennek megfelelően többnyire el is költöttem teljesen. És amikor eldöntöttem viszont, hogy szeretnék vállalkozással foglalkozni, ezt kétszer tettem meg az életemben, és ez a második próbálkozás, vagy hát nem is tudom, második alkalom, amikor ezt hosszabb távon űzöm, akkor merült fel, hogy hát szükséges egy biztonságot jelentő anyagi háttérbázist építeni, mert ugye nem volt egy olyan megbízói köröm, akire támaszkodhattam volna, és akik már korábban szabadúszással foglalkoztak, barátaim, és beszéltem velük, azt mondták, hogy ez lehetőleg egy ilyen egy éves tartalék legyen. Úgyhogy amikor mondom, megfogalmazódott bennem, hogy ezzel szeretnék foglalkozni, és függetleníteni szeretnék a játékfejlesztő cégektől, akkor elkezdtem ugye első körben a megtakarításokkal foglalkozni, hogyan tudok létrehozni egy ilyen bázist. És akkor utána, amikor már szabadúszó lettem, és jöttek a megrendelések, és a bevételeim is egyre nőttek, azon kaptam magam, hogy többet is költök, jobban élek, de hogy a megtakarításaim azok nem nőttek, és mondjuk egy saját lakásnak a megvásárlása, vagy egy saját autónak a megvásárlása, az éppen olyan távol van, vagy majdnem olyan távol van, mint korábban volt. És amikor a Covid idején leköltöztünk akkori barátnőmmel, most már feleségemmel Tatára, akkor nagyon sokat pörgedeztem ezen, hogy hát egyszerűen nem értem, hogy jön ki a matek, hogy körülöttem mindenki tök jó autókkal jár, Tatán nagyon sok a jómódú ember, tök szép házakban laknak, és én nem vágytam erre, én nem erre vágytam, hanem arra a szabadságfokra, amit azzal a vagyonnal, amit láttam megjelenni a környezetemben, felépítettem volna. És akkor szerencsére elég idegesítő lehettem a feleségemnek, mert ő elvégezte a megfelelő kutatást, és megtalálta nekem Takács Szabit, aki annak idején 30-as nyugdíjas néven vitt egy Facebook csoportot. Igen, vele találkoztam is más platformokon. De tök jó, igen. Nagyon szimpatikus srác, és ő akkor
a FIRE mozgalomnak a népszerűsítésével foglalkozott, mert ha jól emlékszem, valamikor a 34-35-ös éveiben sikerült elérnie a teljes anyagi függetlenséget, amikor is nyugdíjba vonult, de hát ezt persze nem úgy kell érteni, hogy akkor onnantól kezdve nem csinált semmit, és ennek a mostani beszélgetésnek a témája se ez, hogy elérjük a teljes láblógatás állapotát. Ez a FIRE mozgalom, ez egy rövidítésből kapta a nevét, a Financial Independence Retired Early, ami azt jelenti, hogy ugye pénzügyileg független, korán nyugdíjba vonult. És ennek a FIRE filozófiának köszönhetem tulajdonképpen azokat a revelatív élményeket, amik segítettek kialakulni bennem azt a gondolkozásmódot, vagy szemléletmódot, ami azt gondolom, hogy mindenki számára nagyon hasznos. Tehát nem én találtam ki, én is magamra szedtem ezeket a tudásokat, meg kitapasztalgattam, és úgy gondolom, hogy sokkal több ember, sőt mindenki megérdemelni azt, hogy tudjon élni ezzel a szabadsággal, hogy fel tudja építeni ezt a szabadságot, hogy lássa az utat ennek a szabadságfoknak a kiépítésére. Illetve hát azokra a felismerésekre jusson, amikre te is. Igen. Itt ragadnám meg az alkalmat egyébként, hogy a mostani adásban elhangzó szubjektív megélések nem minősülnek pénzügyi tanácsadásnak. Ezek abszolút, mint említettem, az egyén tapasztalatainak a megosztása, de senki se vegye egy egyértelmű útnak, amit követni kell. Mindenki tapasztalja ki azt, hogy ő mit bír, mit gondol, hogyan lépne merrefelé, de azt gondoljuk Mikivel, hogy nagyon hasznos már csak az ő példája is, hogy hogyan jutott el A-ból B-be. Igen, tök jó, hogy ezt mondod, mert ez tényleg nagyon fontos kiemelni, és igyekeznék is kerülni mindenféle konkrét tanácsot, inkább egy szemléletmódot szeretnék valahogy közelebb hozni. Ezekből, amik itt elhangzanak, szerintem mindenki megfontolhatja, hogy mi az, amit átemelni a saját életébe, mi az, ami tőle idegen. Meg hát azt is hozzá kell tenni, hogy az utóbbi időben szerencsére, és remélem, hogy ez nem csak az én buborékomban van így, azt látom, hogy egyre több podcast és média felület foglalkozik ezzel a témával. A FIRE mozgalom az például nagyon felkapott lett, ez egy Amerikából induló mozgalom, de most már Magyarországon is nagyon-nagyon sokan ismerik, vannak fórumok, klubok, ahol ezekkel témákkal foglalkoznak, igen. Úgyhogy ha valakinek ez felkelti az érdeklődését, akkor végtelen lehetőséget fog találni arra, hogy az interneten utána kutasson. Egyébként ugye említetted, hogy a kreatív szakmában dolgozol, egyébként jó magam is, és az Art Network az alapvetően a kreatív iparban résztvevő, szakmai résztvevőknek szól, kreatívoknak szól elsősorban. De ebből fakadóan egyébként jön a kérdés is, hogy milyen nehézségekkel találkoztál a kreatív iparban, amik aztán végül is ebbe az irányba vittek téged, hogy elkezdjél ezen gondolkodni. Nyilván említetted a korábbi felfogásot, hogy nem tettél félre, stb. De igen. Voltak még ezek a dolgok. Hát, amikor eldöntöttem, hogy szabadúszással akarok foglalkozni, akkor rögtön láttam, hogy ez valószínűleg nem fog egy olyan konstans bevételt jelenteni, mint az alkalmazotti létforma, és bár abból indultam ki, hogy valószínűsíthetően jobban meg fogja érni összességében anyagilag, de simán lehet, hogy lesznek üres járatok. Hát ugye eleve egy hatalmas üres járattal kezdtem, például amikor a legutolsó munkahelyemről kiváltam, akkor fél évig nem volt munkám gyakorlatilag, mert a portfóliómat építettem, és ez későbbiekre is jellemző jellemző tud lenni, hiszen projektalapú munkák vannak, és ez a vasút elf, hogy hol van, hol nincs, ha van, akkor meg kell lovagolni, ha nincs, így akkor van. Meg össze kell húzni magadat. És... Igen. És egyébként meg sokan, akik szerencsés helyzetben vannak, és azonnal úgy tudnak elkezdeni szabadúszással foglalkozni, hogy rögtön van egy megrendelésük, rögtön van egy jól fizető projekt, azok
ezt a bérezést, díjazást mondjuk rögtön el is költik, és akkor, hogyha a költéseinket ugye mindig ehhez a hullámvasúthoz igazítjuk, akkor ez egy nagyon fájdalmas dolog tud lenni, tehát ez az egyik kihívás, amit hát úgy lehet hát ugye orvosolni, hogyha az ember megpróbál állandóan félretenni. Aztán a kiégés az egy másik kreatív szakmára jellemző kihívás, hiszen hogyha állandóan csak az anyagi szükségleteink kielégítése miatt mindenféle munkát, ami szembe jön, kénytelenek vagyunk elvállalni, akkor nagyon hamar el fog venni a kedvünk a kreatív munkától. Ráadásul a kreatív munkában, legalábbis a személyes tapasztalataim szerint időről időre szükség van olyan időszakokra, amikor vagy egyáltalán nem foglalkozunk azzal a tevékenységgel, vagy pedig olyan tevékenységgel foglalkozunk, hogy olyan projektet viszünk, ami csak a saját szívünknek kedves, és önmagáért való, úgymond. És feltölt bennünket. És feltölt, igen. És ennek a lehetőségét is ugye megtakarítással, anyagi biztonságképzéssel tudjuk megteremteni és elkerülni így a kiégést. Nekem van egy ilyen kis puskám, mert sok mindent szeretnék elmondani, és nincs annyira jó memóriám, hogy ezt mind fejbe tartsam, úgyhogy néha le fogok rá nézni. Semmi gond, hál' Istennek a podcast természetéből fakadóan ez egy olyan műfaj, hogy szerintem senki nem várja el, hogy biflázunk, úgyhogy természetesen. A következő, amit ide felírtam magamnak, az hát az előbb említett rövid távú gondolkozás, ugye, hogy amikor az embernek hirtelen lesz egy nagyon nagy bevétele egy projekt lezárása után, akkor gondolhatja úgy, hogy hát most igazából megjutalmazom magam, amivel egyébként nincs is semmi gond, ez fontos dolog, csak hogy ennek a jutalmazásnak a mértéke milyen, az nem mindegy, és mondjuk elkölti a bevételének előre, nem tudom, a jelentős részét, most nem akarok százalékot mondani. Tehát ez is egy kihívás a kreatív szakmában, hogy ne rövid távon gondolkozzunk. Ez talán nem minden, vagy ez talán mindenkire és mindenkire vállalkozás igen, formájában üzlet tevékenységre igaz. És akkor még itt megjegyezném a társadalmi nyomást, ami területünkre jellemző, illetve speciális nyomásokat. Az egyik ilyen például az, hogy vannak nagyon drága expók, meg ilyen networking fórumok, amikre esetenként úgy érezheti az ember, hogy muszáj elmennie, mert hogyha kimarad, akkor lemarad. És valóban számtalan ilyennek kézzelfogható haszna tud lenni, de nagyon sok van, aminek nincsen, és mondjuk, hogyha külföldön van az úti költség, a belépőjegy, a szállás, az nagyon sokat el tud vinni, illetve hát én mondjuk egy ilyen hagyományosabb művészi közegből jövök, ahol az együttsörözés, az együttívás, az megint csak része volt a mindennapoknak, networking. Igen, annak a szubkultúrának, és hát, hogyha ezt az ember nem mondjuk egy sarki kocsmába is rengeteg pénzt el lehet inni, de hogyha mondjuk egy kicsit minőségibb helyre jártok el, akkor megint baromi sokat lehet költeni. És akkor ott vannak ugye a munkaeszközeink, amik technikai eszközök, és mint ilyenek azért iszonyatosan el tudnak szállni árak tekintetében, és nem feltétlenül adnak hozzá a munkavégzésünknek, a teljesítményünkhöz. Igen, ezt ugyan a nézők, hallgatók nem tudják, de előzetesen beszélgettünk Mikivel többször is, és felmerült ez a példa, hogy amikor pályakezdők, vagy még csak éppen a pályát elkezdeni akarók kerestek meg azzal kapcsolatban, hogy milyen technikai eszközökbe investáljanak bele, és egyből nagyon magasra lőttek, és a Wacom 22-es szintikét nézték ki maguknak fő célként, és hogy ez biztos, hogy majd megágyaz annak, hogy ők jók legyenek a iparban, akkor elmondtam nekik, hogy én egy 18 éves Intuos 3-ast használok, és hogy ezzel csinálom mind a mai napig a munkát, és hogy nem biztos, hogy be kell dőlni annak, persze ez most nem egy antireklám, de hogy nem biztos, hogy annak a úgymond erősen, gyorsan menő technikai fejlődésnek be kell dőlni, ami például ezt a szakmát érinti. Ezeknek az eszközöknek egyébként persze, mint ahogy minden magas színvonalú és drága eszköznek megvan a maga helye, megvan, amikor indokoltá válik.
csak ezt jó alaposan érdemes felmérni, hogy mikor, mert hogyha ezekre áldozunk az anyagi erőforrásainkból, akkor valójában mindig, ahogy benne is van a szóba, áldozunk, Igen. máshonnan vonjuk el a És nem biztos, hogy lehetőségeket. kitermeli az árát, ugye? Így van, így van. Tehát itt azért ez egy olyan kockázat, ami egy túlvállalás gyakorlatilag adott esetben. Jó, igazából az volna a kérdésem, mert nyilván azért vagyunk itt, mert számodra pozitív tapasztalatokat hozott ez az egész dolog, hogy milyen előnyöket tapasztaltál meg az évek során, amióta ezt gyakorlod, ezt az anyagi tudatosságot? Hát az első pozitív élményem az egyértelműen egy ilyen önismereti élmény volt. Ennek, ennek az egész területnek az alapja, hogyha egy picit tudatosabban akar hozzáállni az ember, akkor a bevételeknek és a kiadásoknak a vezetésével kezdődik. És ezt lehetőség szerint legalább egy, de inkább 2 éven keresztül kell vezetni, hogy az ember reális képet kapjon arról, hogy az egyébként nem várt kiadások egy év során, azok hogyan dobják meg azokat a kiadásokat, amikről valamennyire van egy ilyen mentális képünk. És amikor ezt elkezdtem vezetni, tényleg az utolsó fagyig rögtön beleírtam egy applikációba, amikor valamiért pénzt adtam ki, akkor rájöttem egyrészt arra, hogy milyen sok pénzt költök olyan dolgokra, amik számomra valójában nem annyira fontosak, és hogy olyan dolgokra, amik egyébként számomra fontosak, esetenként milyen kevés marad, mennyire keveset tudok félretenni, vagy hogy egyáltalán azok mennyire alul vannak finanszírozva. Az is meglepő volt, persze, nagyon meglepő volt, hogy ezek a váratlan kiadás kategóriába tartozó költések milyen számos területről jöhetnek, és mekkora tételeket tesznek ki. És hát persze az impulzivitásomról is képet adott, hogy mennyire vagyok forrófejű akkor, amikor beleszerelmesedek egy ötletbe, vagy valamilyen sportba, bármibe tulajdonképpen, aminek a hatására valamit megvásárolok. Tehát akkor ez egy elég erős önismereti utazás volt gyakorlatilag. Igen. És szerintem ez az ember élete végéig az, mert tulajdonképpen amikor elkezdesz ezzel foglalkozni, néhány év után ez automatizmussá válik, és állandóan ott van a fejedben egy ilyen retrospektív visszatekintés a közeli jelenedre, vagy a múltadra, hogy ezek mondjuk a múlt hónapban eszközölt kiadások, azok mit mondanak rólam. Úgyhogy ez szerintem egy nagyon izgalmas élmény. Aztán idővel az is egy nagyon pozitív érzés volt, hogy eloszlatta azt a tévhitet, hogy a művészettel foglalkozás, a kreativitás az egy egészen más mindsetet igényel, mint ami a pénzügyekkel kompatibilis lenne. Aztán ami tök jó volt, hogy a mostani párommal, egyébként általában a párkapcsolataimban jellemző volt, hogy közös kasszán éltünk, de ahogy elkezdtem ezt a területet is tudatosabban kezelni, azt vettem észre, hogy bár egy csomó mindenen súrlódunk a párommal, ő nem feltétlen azok mentén, az értékek, elvek mentén takarítana meg, vagy költene, ami mentén én, de mindenféleképpen muszáj volt valahogy dűlőre jutnunk azzal kapcsolatban, hogy akkor most valami belefére, vagy sem. Nyilván itt nem a hamburgerezésről volt szó, de hát mondjuk az is, mert hogyha beülsz a belvárosba egy hamburgerezőbe, vagy egy vegán burgerezőbe, hihetetlen sok pénzt el lehet arra is költeni. És ha azt megtakarítanátok, akkor mennyivel beljebb lennél? Na szóval nagyobb tételeknél főleg. Azt tapasztaltam, hogy ez sokkal közelebb hoz minket, sokkal mélyebben megismerjük egymást, egy csomó téma feljött azzal kapcsolatban, hogy ki miért áll úgy a pénzhez, ahogy a családjában milyen volt a pénzhez, a gazdagodáshoz. A családi minta. Fűződő családi minta, igen. Igen, egyébként ez azt gondolom, hogy mindannyiunk életében egy nagyon fontos kérdés, hogy
más műsorokból, podcastokból azért lehet tudni, de én azt gondolom, hogy ha az emberek környezetében körbenéz, akkor általában nem az a jellemző, hogy a magyar társadalomban így a pénzhez való hozzáállás az egy nagyon tudatos dolog lenne, vagy egy nagyon pozitív megközelítésű dolog lenne, és ebből fakadóan például személyesen nekem nincs olyan mintám, ahonnan vehettem volna azt, hogy hogyan csináljam ezt mégis, és azt láttam, hogy sokaknál nincs meg. Tehát azért is hasznos lehet ez a műsor, hogy kicsit közelebb hozzuk, különösen a művészek világához, de hogy úgy mindenki számára ezt az egész témát. Igen, hát a magyar történelem az egyáltalán nem kedvezett a pénzügyi tudatosság, az önkondoskodás kialakulásának, hiszen annyiszor előfordult velünk az elmúlt 100 évben, hogy elvették az emberektől a vagyonukat, és hát akkor ugye egy idő után kivész ez a drive a nemzetből érthető módon, hogy felhalmozzon, vagyont képezzen, megtakarítson, akár vállalkozásokat építsen fel. De ez egy ilyen tanult tehetetlenség is igazából, mert abban a szempontból, hogy ahogy szerintem sokan ismerik azt a már mémé vált videót, ahol a 70-es években a vasúton beszélgetnek egy úrról, aki egy csirkecombot eszik, és azt mondja, hogy amit ma megeszek, az az enyém. És az így jól példázza, azt gondolom azt, hogy azért amit mondtál, akár a múltbéli események kapcsán, hogy az emberek megtanulták azt, hogy nem érdemes, mert ki tudja, mit hoz a jövő, annyira kiszámíthatatlan minden, és ezáltal elengedték ezt az egész folyamatot. Persze nyilván nem beszéltünk egy egész populáció nevében, de azért ez általánosan szerintem jellemző. Igen, ráadásul még az a minimális edukáció is kikopott, ami mondjuk az én gyerekkoromban még a takarékbélyeggyűjtéssel megvolt, hogy egyszerűen se az általános, se a középiskolába, egyetemen nem világosítják fel az embereket egészen egyszerű alapfogalmakról, vagy arról a koncepcióról, hogy apránként folyamatosan félretéve várakat lehet építeni. Nekünk például az egyetemen, ahol én tanultam, semmiféle olyan irányú képzésben nem volt részem, hogy mondjuk én a rajztudásommal hogyan kereshetek pénzt. Ez is ugye a pénzügyek kérdése tulajdonképpen. Abszolút, tehát a hétköznapi realitásokra nem nagyon készít fel sajnos az iskolarendszer. Gyakorlatilag itt még egy olyan dolog jutott eszembe, ami szintén azért egy picit így a néplélekhez szól, hogy egyáltalán mi a pénz, meg hogy népek hogyan gondolnak a pénzre, vagy egyáltalán hogyan fejezik ki a pénz szerzéshez, vagy kereséshez fűződő kapcsolódó fogalmat a nyelvükben. És ez azért érdekes, mert a magyar emberek keresik a pénzt, de hogy hagyj puskázzak egy kicsit. A franciáknál és az olaszoknál megnyerik a pénzt, és a kínaiak meg dolgoznak érte. És van, ahol betakarítanak, és van, ahol forgatják, aztán pont a kínaiaknál. Tehát, hogy minden népnél ugye a nyelvében ott van, hogy hogyan áll a pénzkérdéshez, és valahogy ez olyan fura, ez a keressük a pénzt, hogy így. Mint ha az úgy ellene dugva valahol, és nekünk csak meg kell találni, hogyha aki ügyes, az megtalálja. Igen, semmiképpen sem gazdálkodunk vele, vagy megtermeljük, vagy létrehozzuk, vagy nem tudom, ez érdekes dolog. Igen. Sajnos most eszembe jut a jelen kormányunk gazdaságpolitikája, és hát azt sem támogatja a piacgazdaságot ezekkel a támogatásokkal és megszorításokkal, nagyon erősen belenyúl, és így nem képesség alapú lesz az érvényesülés, sajnos támogatva ezt a nyelvben is meg búvó koncepciót. Szóval akkor mi is az a pénz? Igen, hát azt azért érdemes látnunk, hogy a pénznek nincsen egy exakt, objektív értéke, hanem ezt szocializációnk során tanuljuk meg, ahogy a társadalom megkonstruálja, vagy az a közeg, amiben szocializálódunk, megkonstruálja. Lehet persze mondani, hogy a pénznek az értéke korrelál mondjuk azzal, hogy mennyi kenyeret tudok belőle venni, de azért itt egy sokkal differenciáltabb dologról van szó, amikor a pénzről gondolkozunk, vagy vagyonról, vagy megtakarításról gondolkozunk. Ennek alapvetően van azt mondják, egy társadalmi önszabályozó szerepe a pénznek, ahogy
a közösségek meghatározzák azt, hogy kinek mennyi lehet, hogyan lehet hozzájutni, mi a fair, mi az unfair, milyen értékeket társít a különböző vagyoni osztályokba lévő emberekhez. És a szocializációnk során mi magyarok azt gondolom, hogy különösen sok korlátozó hiedelmet sajátítunk el a pénzzel kapcsolatban. A kreatívokra szerintem ez különösen érvényes, legalábbis azokra, akik a kreatív szakmájukra valamilyen módon művészetként tekintenek, mert a művészet aztán végképp szerintem meg van mérgezve ilyen korlátozó hiedelmekkel, ugye, hogy a művész az nem pénzért dolgozik, hanem szenvedélyből, és igazából az a művész, aki ezzel pénzt keres, az nem is igazi művész, mert az eladja a lelkét az ördögnek. Aztán felírtam magamnak néhányat, hogy a pénz mocskos, és csak tisztességtelen úton lehet belőle sok, vagy becsületes munkával nem lehet meggazdagodni. Nagyon sok család van, ahol ezek a topikok, ezek nagyon erősen élnek. Vagy például, hogy a gazdagok kapzsik. A pénzért olyan dolgokat kell csinálni, amit nem szeretek. Tehát, hogyha valami olyan dolgot szeretnék csinálni, amit szeretek, akkor abból biztos nem lehet pénzem. És ezeket az ember sokszor meg se fogalmazza magának, hanem csak él bennünk, és ezek a hiedelmek meghatározzák a hétköznapi... És abszolút egy ilyen üvegplafon, egy ilyen lelki üvegplafon, ami így le is szorítja az embert az irányba, hogy ki tudjon teljesedni. Igen, igen. És az a jó hír, hogy igazából ezeknek egyike sem objektív. Ezek mind hiedelmek, amiket felül lehet írni sokszor nagyon sok önismereti munkával persze, vagy akár terápiás munkával bizonyos ilyen hiedelmet csak úgy lehet, de azt azért látnunk kell, hogy itt bőven van az egyénnek mozgástere. És tulajdonképpen ez a lényeg, hogy ez a szabadság, hogyha ha napról napra gondozzuk és ápoljuk, akkor egyre nagyobb és nagyobb lesz. És az embernek az élete nem lineáris. Tehát nem az van, hogy most ennyit pénzt tudok keresni, akkor egész életemben ennyi pénzt fogok tudni majd keresni, és abból mindig csak ennyit fogok tudni félretenni. Tehát ezek a megtakarítási ráta, ami igazából kulcskérdés a szabadság, az anyagi függetlenség elérése érdekében, az jellemzően azért az életkor előrehaladtával nő, és jellemzően a költéseink az életkor előrehaladtával csökkennek. Úgyhogy ez egy jó egyre bölcsebb lesz. Korral jó esetben jön a bölcsesség. Igen. Meg hát ugye kevesebbet költenek jellemzően a 60 évesek arra, hogy pubokban elszórják. Vagy felvágjanak a nyugdíjas társak előtt egy új autóval, igen. bármi más. Bár mondjuk 80 évesen egy jó 40-es nőt felszín. A kabrióddal és a piros baseball sapkádban. Mindez rendben is van egyébként, amiről eddig beszéltünk, de hogyan spóroljunk akkor, hogyha eljutottunk idáig, hogy rendben van, akkor félreteszünk? Hát ugye az első lépés az ott kezdődik, hogy vezessük a kiadásainkat, ahogy mondtam, és a kiadásaink vezetésén keresztül szembesülni fogunk azzal, hogy azok a dolgok, azok a kategóriák, amikre áldozunk, azok mennyire járulnak hozzá a boldogságunkhoz, hogy vajon ugyanolyan súlyozásban járulnak-e hozzá a hétköznapi boldogságunkhoz, mint ahogy az a havi költéseinkben súlyozottan látszik. Gyakorlati tanácsként akkor én 7 jó tanácsot, praktikát hoztam el egy népszerű pénzügyi vloggernek a nyomán, amiket szerintem mindenkinek érdemes megfogadnia és legalább kipróbálnia. Ezekből 6 kifejezetten a megtakarításra vonatkozik, és a 7. az majd már a befektetésekre, hiszen a sorrendje annak, hogy az ember felépítsen egy ilyen pénzügyi függetlenséget, az az, hogy először megtakarítunk, amikor megtakarítottunk már akkora részt, ami túlmutat azon a
anyagi védőhálón, amire szükségünk lehet mondjuk egy év távlatában, akkor a további megtakarításainkat meg érdemes befektetni, hogy azok egyrészt az inflációtól védve legyenek, másrészt meg, hogy valamennyi hozamot is termeljenek, tehát magasabb legyen a vásárló értékük az idő előre haladtával. Az egyik ilyen tanács az az, hogy magadat fizesd ki először. Hát amikor az ember elhatározza, hogy félre fog tenni, akkor határozzon meg egy összeget, amennyit tényleg félre is tud tenni, és azt rögtön hónap elején, amikor megkapja a fizetését, akkor helyezze el egy külön bankszámlára, tegye be egy államkincstári számlára akár, vagy rögtön fektesse be. Az a lényeg, hogy először fizessük ki a jövőbeli önmagunkat, mert akkor fogunk tudni jól megtakarítani, hiszen hogyha először felélünk, akkor könnyen lehet, hogy nem fog egyáltalán maradni megtakarításra, vagy jóval kevesebb, mint amennyit szerettünk volna. Aztán a következő az egy úgynevezett 50-30-20-as szabály, ami azt jelenti, hogy a bevételeinknek az 50%-át költsük a szükségleteinkre, a 30%-át a vágyainkra, és 20%-ot takarítsunk meg. Ez egy ilyen ökölszabály, mindenkinél máshogy alakulnak ezek az arányok. Azt gondolom, hogy az a legjobb, hogyha ezt legalább be tudjuk tartani, hogyha az idő előre haladtával szerencsésebb helyzetbe kerülünk, és jóval magasabb bevételünk vagy fizetésünk van az átlagnál, akkor bátran meg lehet takarítani akár 50%-ot is. Igazából minél korábban sikerül megtakarítani egy magas bázist, majd később a kamatos kamathatásról is beszélni fogunk, annál nagyobb hozamot fog tudni a kamatos kamathatás révén hozni a megtakarításunk, a befektetésünk. Ezen a ponton azért fontos megint egy kicsit elgondolkozni azon, hogy mik a szükségletek és mik a vágyak. Mert valójában, ha belegondolunk abba, hogy ténylegesen milyen szükségleteink vannak, és milyen költekezési szokásaink, akkor nagyon gyorsan kiderül, hogy nagyon-nagyon sok pénzt költünk a vágyainkra. Tehát például az nem szükséglet, hogy az embernek kertes háza legyen, vagy az nem szükséglet, hogy nem tudom, 4-en lakjanak 100 négyzetméteren. Ezek vágyak. Az se szükséglet, hogy az embernek legyen autója. Például Barabási Albert Lászlóval hallgattam nemrég egy podcastot, aki egy világhírű hálózatkutató, és most már egy éve lassan itt él Budapesten, nincs autója, pedig rengeteget utazik, rengeteg helyen dolgozik. Tehát meg lehet ezt csinálni, nem kötelező. És még azon is érdemes elgondolkozni, hogy amikor megveszünk valami olyan fogyasztási cikket, vagy eszközt, amire úgy tekintünk, hogy a szükséglet, abban a specifikus fogyasztási eszközben, abban mennyi a vágy? Mert mondjuk veszünk egy cipőt 60 000 forintért, egy cipőt, amiben járni tudunk, és megvéd a sártól, azt lehet, hogy megkapnánk pár ezer forintért. A többi abban a termékben a vágyrész. Úgyhogy ezekre azért így is érdemes tekinteni, amikor ezt az 50-30-20-as szabályt próbáljuk gyakorolni, hogy a mi fejünkben szükségletként megjelenő költéseink valójában mekkora vágy komponens. Mennyire vágyorient, vagy mennyire vágy táplálja ezeket. Igen, és egyébként ez is egy tök jó önismereti rész, hogy felismeri az ember azt, hogy vágyvezérelt, és gyakorlatilag nagyon rafinált módon megindokolja saját magának azoknak a tárgyaknak a hasznosságát, amit, hogyha nagyon lecsupaszítja, akkor tényleg nincs rá szükség. Igen. Illetve hát lehet, hogy ez most triviális és közhelynek tűnhet, de hát az a fogyasztói társadalomban élünk, az tulajdonképpen arra épül fel, hogy a mi vágyvezéreltségünket felépítse, és ki is használja. Ahogy Hankis Elemér például mondta, én nagyon szeretem ezt a megfogalmazását, hogy a fogyasztói kultúra állandó szorongásokat kelt, majd annak az ígéretével áll elő, hogy csökkenteni tudja azokat. Csodálatos, ez így van. És tulajdonképpen azt kell látnunk, hogy a
körülöttünk létező világ az a mi szabadságunk ellen dolgozik. Folyamatosan a megtakarításainknak a megszüntetése ellen dolgozik, hiszen minél jobban el vagy adósodva, minél inkább azt érzed, hogy reprezentálnod kell egy közösség felé, annál inkább bele leszel kényszerítve abba, hogy dolgozzál, és aki bele van kényszerítve abba, hogy dolgozik, az kényszerűen fog belemenni alul fizetett, méltánytalan helyzetekbe is. Úgyhogy ez nem konspiráció elmélet, ez a rendszer erre van felépítve. Ebben maximálisan egyetértünk, hogy ez így működik. És ezt egyébként érdekes módon nagyon sokan át is látják, vagy így tudjuk, de hogy ezeknek valójában milyen következményei vannak a költési szokásainkra, azt már sokkal kevésbé szoktuk tudatosítani. A következő az a 7/14-es szabály, amit én nagyon szeretek, ugyanis az a lényege, hogy amikor van egy kisebb értékű, mondjuk 5 számjegyű kiadás, amit impulzívan eszközölnél, akkor érdemes vele várni 7 napot legalább, és ha 7 nap után is azt gondolod, hogy arra a szolgáltatásra vagy árucikkre szükséged van, akkor valószínűleg tényleg szükséged volt rá, vagy mérlegelted hidegebb fejjel, hogy belefér a költségvetésedbe mondjuk, hogy ezt megvásárold. 6 számjegyű költéseknél pedig legalább 14 napot, vagyis 2 hetet érdemes várni. Ezek alatt az időablakok alatt az ember ugyanis egy kicsit így lehűl, megnyugszik, és akkor hidegebb fejjel végig tudja gondolni, hogy most tényleg kell ez, vagy sem. Illetve lehet, hogy mondjuk rájössz közben, hogy lehet, hogy egy használat is elég lenne abból a dologból, amit meg akartál venni, vagy böngészel egy kicsit az interneten, és akkor találsz egy olcsóbb alternatívát, újjan akár. Hát mindenféleképpen érdemes várni egy kicsit, és akkor jobban jössz ki a végén jellemzően. A következő az 50%-os szabály. Ez az 50%-os szabály ez egy kicsit nehezebben definiálható, ugyanis arról szól, hogy a jövőbeli fizetés emeléseidet tedd félre, méghozzá olyan módon, hogy megfogadod már ma, hogy minden egyes alkalommal, amikor nőni fog a fizetésed, akkor azt a növekmény részt 50%-ban automatikusan hozzáteszed a megtakarításaidhoz. Tehát, hogyha mondjuk eddig most mondok valamit, 100 000 forintot kerestél, és 10 000 forintot tettél félre, akkor a következő fizetésemelésnél, amikor ez 120 000 lesz, a 20 000 forint fizetésemelésednek a 10 000 forint részét, azt automatikusan hozzáteszed a megtakarítás részhez, igen. És akkor ezzel gyakorlatilag minden egyes alkalommal automatikusan, amikor magasabb bevételed lesz, a megtakarítási rátád is növekedni fog. És akkor az utolsó, ami már a befektetés részhez tartozik, az pedig az a szabály, vagy tanács, hogy ne tarts mindent egy kosárban. Ez diversifikációnak nevezik. Az a lényege, hogy a befektetéseinket, azokat különböző eszközökben, különböző típusú és devizájú eszközökben tartsuk lehetőleg. Ez azért fontos, mert hiába tűnik úgy, minthogyha a közgazdaságtan, a közgazdászok, azok mindent tudnának és meg tudnák jósolni a jövőt, valójában senki nem tudja, hogy mi fog történni, és ha mondjuk az embernek csak állampapírban van pénze, vagy csak részvényeket tart, vagy csak ingatlanban van befektetése, vagy tulajdona, akkor ezeknek az egyes eszközöknek a piaci áringadozásának teljesen ki van szolgáltatva. Ezt a véletlenszerű ingadozást tulajdonképpen a legjobban akkor tudjuk elkerülni, vagy akkor tudjuk felvértezni magunkat ez ellen, hogyha porlasztjuk a kockázatokat, és mondjuk ha csak
forintban, illetve pénzben takarítunk meg, akkor lehetőleg ezt forintba, dollárba és Tehát euróba is devizában. tegyük, tehát különböző deviza nemekbe, igen, mert ezekre különböző hatások hatnak, Érvényesek. igen, Igen. érvényesek, igen, igen. Mm, jó, és akkor néhány illusztratív példa jutott még eszembe. Igen, ez mondjuk fontos lenne, hogy azért legyen ilyen is. Igen, igen. Azzal kapcsolatban, hogy hol tudjuk jól megfogni a költéseinket, a kiadásainkat. Például, hogyha minden nap beülünk kávézni a munkatársainkkal valahová, és elköltünk egy kávézás során mondjuk 2000 forintot, mert eszünk hozzá valami péksütit is, akkor ezzel nagyjából ugye havi 60 000 forint kiadást könyvelhetünk el, ami éves szinten 720 000 forint. Hogyha ezt a 720 000 forintot befektetnénk 7%-os hozammal, akkor 10 év alatt 10 millió forint lenne belőle. Tehát ez szerintem nagyon jól mutatja azt, hogy pici dolgok okos felhasználásával és befektetésével is jelentős vagyont, megtakarítást építhetünk. Igen. Akkor például, amin érdemes elgondolkozni, főleg a városban lakóknak, ahol azért jók a tömegközlekedési lehetőségek, hogy egy autó fenntartása egy évben, az mondjuk 1-1,5 millió forint körül alakul, ugye, hogyha a benzinköltséget, a biztosítást és a súlyadót. Akár garázsbérlést. Igen, nem beszélve a parkolásról, ami igen. ugye most különösen drága vesszük, sőt, tehát akkor valószínűleg még több is, mint az említett összeg, hogyha erről lemondunk, és azt mondjuk, hogy tömegközlekedést vagy carsharinget választunk, akkor jóval kevesebbet fizetünk ki, és sokkal környezettudatosabbak is vagyunk ráadásul. Igen. Egy példát én is gyorsan hagy mondjak. Ismerek olyat, aki leszokott a dohányzásról, viszont azt a pénzt, amit cigire költött, azt ugyanúgy félrerakja, és az megy bele a megtakarításába. Aha, tök szuper. És ez egy tök szuper, egyébként a kávézásról is, a kis croissantról jutott eszembe, ja, hogy ez nagyjából az összeg, vagy hát nem tudom most mennyi egy doboz cigi, de hogy ez tök jó. Igen, igen. Hát valószínűleg, hogyha kávéznék és dohányoznék, akkor inkább a cigit tenném le. Igen. Kávézok mondjuk, úgyhogy de azt otthon. Igen. Na jó, nem mindig. Aztán például a telefonok, vagy bármiféle ilyen technikai kütyű, amit időről időre cserélünk, megint remek lehetőséget teremtenek a megtakarításra, hiszen hogyha mondjuk top kategóriás telefont vásárolgatunk, akkor az mondjuk nem tudom, 3-4 évente jó, legyen mondjuk 5 évig is kitart egy top kategóriás telefon, attól függ, hogy kinek mik a szokásai, de mondjuk kerül 500 000 forintba, és hogyha egy alacsonyabb kategóriás androidos telefont vásárolsz, és megpróbálod minél tovább kihúzni vele, akkor megint csak nagyon jelentős kiadásokat lehet megtakarítani. Hát itt is egyébként bejön még a használt eszközök vásárlása. Igen, abszolút, jaj. Tehát egyébként top márkát is tudsz használtan menni, úgyhogy töredékáron és teljesen működőképes. Igen. És ráadásul a használt dolgoknak a vásárlása az megint csak a környezettudatosság mellett is szól. Én szinte mindig használt dolgot vásárolok, tartós fogyasztási cikkekből legalábbis, mert egyrészt azt gondolom, hogy például egy autó az hatalmas értéket veszít az első néhány évben, mondjuk miután lejárt a garia, és egy néhány éves autó az még bőven megbízható, és kis szervizköltséggel tudsz felemenni, és akkor mondjuk, mit tudom én, pár év után eladod. Sőt, ez egy másik téma, de igazából nem egy pár éves autó megbízható, hanem nagyjából a 20 éves autók 2016-ig megbízhatóak, aha, és onnantól kezdve az autógyártás ez egy ilyen lefelé menő utat jár be. Szóval most már lehet, hogy jobban megéri egy régebbi típust választani, mint egy újat. Sok esetben. Igen. És akkor még a lakásokkal kapcsolatban hoztam egy példát. Én jellemzően egyébként a kis lakásoknak a híve vagyok.
egy nagy lakásnak a rezsie egy kicsihez képest az jelentősen nagy többletkiadásokat is tud jelenteni. Ráadásul például takarítani egy kis lakás sokkal könnyebb, mint egy nagyot, tehát nem kell hozzá, mondjuk, hogyha nem szeretsz takarítani, akkor külön takarító személyzetet fizetni, igen. Vagy 3 napig takarítod, hát, mert hogy munka mellett úgy van. Igen. Mert hát, és erre is érdemes a takarításra és a takarításra fordított időre is egy erőforrásként tekinteni. Igaz, hogy a takarítás másfelől persze egy meditatív tevékenység is, miközben az ember takarít a fejébe is rendet rak, de mondjuk nem mindegy, hogy típus vagy egyébként. Igen, nem mindegy, hogy ezt 3 órán keresztül kellett csinálni, vagy meg vagy vele, nem tudom, 1 óra. Igen. Szóval összességében én azt gondolom, és nekem ezt tanította meg ez a FIRE mozgalom, aminek a célkitűzését, hogy én nyugdíjba menjek, ezt nem értem még el, és nem is fixa ideám feltétlen, hogy elérjem, mert tudom, hogy még az aktív éveimből sok van hátra, amíg pénzt tudok keresni, vagy növelni tudom a bevételeimet. De azt gondolom, hogy a minimalista életmód az igazából nem lemondással jár, hogyha az ember ezt fokozatosan csinálja, és egy önismeret mentén teszi, hanem sokkal inkább a szabadságfokot növeli. És hát ugye még egyszer mondom, környezettudatos, ami megint csak egy tök jó érzés a nap végén. Hogy... Ami nem egy utolsó szám. Igen. Van néhány alapfogalom, amit úgy gondolom, hogy azért érdemes lenne, hogyha már a befektetéseknél tartunk átvenni, mert hogyha csak arra gondolok vissza, hogy én ezekkel az alapfogalmakkal mennyire voltam, vagy pontosabban nem voltam tisztában akkor, amikor még a feleségem megtalálta nekem Takács Szabit, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy ezzel talán mások is hasonlóképpen vannak. Hát én biztosan, mert hogy pár évvel ezelőttig tudtam se volt, hogy mi az, hogy kamatos kamat, vagy bármi hasonló fogalom, ami ehhez kapcsolódik. Reálhozam, vagy volatilitás elképzelésem sem volt. Nekem sem. Nem baj, hogyha tisztába tesszük ezeket a fogalmakat. Hát az egyik ilyen alapfogalom, az ugye az infláció fogalma, amit mindenki azt gondol, hogy ismer, és persze az inflációnak a fogalmával alapvetően tisztában is vagyunk, csak a mértékével nem, illetve hogy ez milyen módon és mértékben ingadozik Magyarországon. Ugye az infláció az a pénzvásárló erejének a gyengülését jelenti, ami évről évre megtörténik, tulajdonképpen hónapról hónapra megtörténik, de a KSH az évente teszi közzé az átlagos éves inflációs jelentését. Ha megnézzük, hogy hosszú távon az infláció Magyarországon hogy alakul, én 70-es évektől néztem 2025-ig, akkor azt az átlagot kaphatjuk, hogy 9%. Ez a 9% ez olyan szinten átlag, hogy voltak a 70-es években olyan kiugró évek, amikor 35% volt, most ugye 2022-23-ban volt megint csak egy nagyon magas inflációs hatás, ilyen 17 és 14,5%, ha jól emlékszem, most ezt nem tudom fejben megmondani. Volt, igen. Előtte ugyan a 2010-es években ez jellemzően olyan 3 és 5% körül mozgott, de az Európai Uniónak a 3%-os célértékétől jellemzően magasan távol vagyunk, és ezt azért fontos tudni így számszerűsítve, mert amikor majd később ugye már a megtakarítások után a befektetéseinkbe gondolkozunk, akkor az inflációnak a befektetéseink hozamát rontó hatásával is számolnunk kell. Úgyhogy rögtön át is térnék a következő ilyen alapfogalomra, a nominális és a reál kifejezések különbözőségére. Csoda káromkodás. Igen. Például autóba ülve ezt így simán mondhatod, hogy te nominális! Igen. A nominális ár, vagy a nominális hozam, az azt jelenti, hogy számszerűen mennyibe kerül valami, mennyiben változott az ára egy eszköznek vagy egy terméknek. Mondjuk, hogyha
az ingatlanom 50 millióról 55 millióra változott, akkor ugye 5 millió forint a nominális ár növekménye, és 10% a nominális hozama tulajdonképpen. Viszont, hogyha eközben van egy 5%-os infláció az adott évben, akkor megkapjuk a reál árnövekményét, vagyis a reál hozamot. Vagyis a valós. A valós vásárlóértékét, igen. Ebben az esetben, hogyha az 50 milliós házam 55 milliós ház lett, vagy lakás lett 5%-os infláció mellett, akkor már csak 52,5 millió forintot ér valójában a reál értéken. Tehát a reál az a nominális értéknek az inflációval korrigált értéke. És akkor a kamatos kamathatás, ami egy nagyon fontos tudás tulajdonképpen, és számunkra a legfontosabb lehet. És a legfontosabb lehet, igen. Állítólag Einstein mondta azt, hogy a kamatos kamat a világ 8. csodája. Aki érti, az kapja, aki nem, az fizeti. Ez jó. És valóban a kamatos kamat az hosszú távon fejti ki az exponenciális hatását, viszont hosszú távon nagyon nagy hozamot képes termelni, még akkor is, hogyha kicsi összegeket teszünk félre. Tulajdonképpen a kamatos kamat az azt jelenti, hogyha nekem van mondjuk 100 forint befektetésem, és ezt a 100 forint befektetést 5%-os hozammal, vagyis ugye 5%-os kamatozással be tudom tenni valamilyen pénzügyi eszközbe, akkor a következő évben abból 105 forintom lesz. Viszont, hogyha ezt a megtermelt kamatot nem veszem ki, nem használom fel, hanem tovább bent hagyom kamatozni, akkor a következő évben a 105 forinton fog ugyanúgy 5%-ot kamatozni, és hogyha ezt 10-20 éven keresztül csináljuk, akkor ott lehet tetten érni a kamatos kamat hatását, hogyha összehasonlítom az első 2 év különbözetét, ugye, és mondjuk a 9.-10. év különbözetét, és a 19.-20. év különbözetét. Az első 2 évnél az 5%-nak megfelelő 5 forint növekményt fogjuk kapni, a 10. évnél, 9.-10. évnél ez már 7,8 forint lesz kb., és a 19-20. évnél pedig már több mint 12,5 forint, hogy így jön ki. Ez persze most így a 100 forintos példánál maradva bagatelnek tűnik. Igen. Viszont a megtakarítás és a befektetés a gyakorlatban az többnyire úgy szokott kinézni, hogy elkezdjük valamilyen összeggel, és ahhoz havonta teszünk hozzá. Úgyhogy ha havonta hozzáteszünk ehhez nem tudom, 10 forintot mondjuk, akkor ugye az már azt jelenti, hogy éves szinten 120 forintot teszek hozzá a kezdő 100 forintomhoz, és erre jön rá ez a kamatos kamathatás, és így már egy jóval exponenciálisabb és észrevehetőbb, látványosabb eredményt hoz. Igen. Tehát egy életszerű példát felírtam magamnak, hogyha 250 000 forint befektetéssel kezdünk, és mondjuk tudunk havi 50 000 forintot hozzátenni, akkor, és ezt ugye 20 éven keresztül csináljuk, akkor a végeredmény az 21 millió forint lesz, amiből 8 millió forint a kamat, és az, amit mi ténylegesen befizettünk, az 12 millió forint. Tehát, hogyha megnézzük, hogy a kamatos kamat hatására 20 év alatt a teljes befizetésünk 12 millió forinthoz képest mekkora lett a kamatos kamathatás, 8 millió forint, hát majdnem a duplája nyilván. Igen. Egyébként, hogyha az időtávot meg tudjuk hosszabbítani, és mondjuk 25-30 évre terjesztjük ki, akkor már több is lesz. Tehát el fogja érni a kamatos kamathatás a befektetésünknek a dupláját. Igen.
És ezért ez nagyon jó, mert gondolj csak bele, hogy úgy keresel milliókat, hogy gyakorlatilag nem csinálsz semmit, csak nem költöd el a pénzet, hanem bent hagyod. Bár itt még nem kalkuláltunk az inflációval. Én itt már kalkuláltam az inflációval olyan értelemben, azért vettem ezt az 5%-os kamatot alapul, mert azt gondolom, hogy egy 5%-os hozamot, reál hozamot, ami inflációval korrigálva van, azt azért minden befektetéseivel foglalkozó magánembernek el lehet érni a hosszú távon. Nyilván többet is el lehet érni, és ennek az egész megtakarítás sztorinak az egyik járulékos hozadéka, ahogy az ember egyre jobban próbálkozik a különböző eszközökkel és lehetőségekkel, ezt persze óvatosan és lassan kell csinálni, de hogy megtanuljuk a saját kockázattűrő képességünket, ami nagyon fontos, tehát nem szabad rögtön a vagyonduplázásra törni, és valami nagyon kockázatos eszközbe fektetni minden pénzünket, ugye már csak azért sem, mert diversifikálni kell, igen. Másrészt meg az elején ezeket a kockázatos eszközöket, mint részvények például, egyedi részvények pláne, vagy kriptók, ezeket én teljesen kerülném, és csak nagyon óvatosan, nagyon kicsi megtakarítás résszel szállnék bele, hogy lássam, hogy működik, és hogy lássam azt is, hogy amikor jön egy nagyobb bezuhanás az árfolyamba, akkor arra hogy reagálok. Én mit csinálok, igen. Hogy megijedek, kiszedem, vagy hagyom pihenni, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Igen, ugye? Igen. Ami rutinosabbaknak a játéka, úgyhogy ez egyáltalán nem a kezdők pályája egyik sem, amit említettem. És ezt jellemzően nem lehet előre eldönteni, nem tudod megmondani, hogy milyen a kockázattűrő képességed egészen addig, amíg nem találkozol vele. Hiába mondod azt, hogy hát én tök bátor lennék, ha jönne egy oroszlán, hát simán nem tudom, felmásznék a fára, aztán onnan mutatnék neki fityiszt. Lehet, hogyha jönne az oroszlán, földbe gyökerezni a lábban, és felfalna. Igen. Úgyhogy ez egy kicsit ilyen, és ezzel át is térhetünk akkor a volatilitás fogalmára, amit így érintettünk is. A volatilitás az egy áreszköz index mutatónak a kilengésének a mértékét jelenti valójában, és vannak olyan eszközök, nekem elsősorban a bitcoin jut eszembe, mint legkockázatosabb eszköz, vagy hát sőt, ilyen shitcoinok, vagy altcoinok, amik... Általánosságban akkor általánosságban a kriptók, igen, amik nagyon volatilisek szoktak lenni. Itt nagyon gyakran találkozhat ezzel az ember, hogy befekteti a pénzét, és a befektetésének a 80-90%-a akár elporlad a következő hónapban. Persze ugyanilyen mértékben fel is tud menni, de erre egyrészt semmi garancia nincsen, és ismernünk kell, fokozatosan meg kell ismerni a saját kockázattűrő képességünket ahhoz, hogy ezekbe a kockázatosabb és magasabb volatilitással, magasabb kilengéssel rendelkező eszközökkel dolgozni tudjunk, mint befektetésekkel. Mert ugye, hogyha képzeljük csak el azt, hogy mondjuk nem diversifikálunk, hallunk egy jó sztorit, hogy most a következő hónapban nagyon meg fog ugrani a kriptó, nem tudom, valamelyik 50%-ot, 100%-ot ralizhat, és berakjuk a teljes megtakarításunkat, és a hónap végére meg ott vagyunk, hogy az 5%-a maradt meg, akkor azt hogyan viseljük majd? Simán lehet, hogy még az 5%-ot nem éri el ugyan, de ki fogunk ugrani a befektetésből, és ezzel valójában realizáljuk a veszteséget. Tehát ezekben a kockázatos eszközökben tudni kell benne maradni akkor, amikor jön egy nagy esés. Pontosabban ez hipermagas kockázat, mert ugye van alacsony kockázat, magas kockázat. Így van. Tehát ez jó, hogy hozzáteszed, köszi, hogy mondod, mert igen, ez nagyon extrém. Részvényeknél, állampapíroknál, részvénycsomagoknál azért ez jellemzően jóval kisebb. A legnépszerűbb ilyen befektetési eszközökre térnék át akkor. Ugye már beszéltünk az állampapírokról. Azért fontos ezekről beszélni szerintem, és ez egy fontos része ennek a beszélgetésnek, hogy lássuk azt, hogy mennyire könnyű valójában a gyakorlatban befektetni. Például állampapírokat, diszkontkincstárjegyet, amik jellemzően arra vannak kitalálva, hogy az inflációtól megóvják a pénzünket, a befektetésünket, a megtakarításunkat.
nagyon könnyű vásárolni. A Magyar Államkincstárnak van egy online felülete, itt néhány kattintással meg lehet nyitni ingyenesen egy ilyen értékpapírszámlát, és ezen az értékpapírszámlán, vagy erre az értékpapírszámlára lehet vásárolni ezekből a papírokból. Ezek különböző éven belüli, havi, vagy éven túli, esetleg 5 éves lejáratú papírok, és jellemzően, hogyha korábban hozzá akarunk férni a megtakarításunkhoz, amit lekötöttünk, úgymond 5 évre, 10 évre. Igen, akkor nem arról van szó, hogy a teljes hozamot elveszítjük, hanem az addig megtermelt, megígért, ugye az adott papírra jellemző hozamot talán 1% levonással időarányosan megkapjuk. Tehát ez szerintem arra tökéletes megoldás, hogy azt a biztonsági tartalékot, amit mondjuk egy évre, vagy fél évre úgymond szeretnénk likviden tartani, gyors hozzáférésűként megtartani, azt érdemes ezekbe az eszközökbe befektetni. Bocsánat, egy gyors kérdés. Csak mondtad, hogy jellemzően ezt használják arra, hogy az inflációtól védje meg a befektetett pénzünket. Hogy hogyan védi meg? Úgy, hogy ezeket, amikor kibocsátják, akkor mindig egy inflációs prognózishoz igazítják a hozamát. Ilyen értelemben persze lehet egy picit bukni is rajta, mert előfordulhat, Magyarországon sajnos gyakran előfordul, hogy a várt inflációnál magasabb lesz az infláció, és azzal is számolhatunk, hogyha nagyon akkurátusak akarunk lenni, hogy ezért a KSH által közzétett inflációs adat az egy nagyon átlagos, egy speciális mintafogyasztói kosárra számolt inflációs adat, tehát könnyen lehet, hogy egy kisnyugdíjasnak mondjuk egy nagyon magas élelmiszer árdrágulással sújtott időszakban a teljes költéseire nézve az infláció sokkal magasabb lesz, mint amit a KSH egy ilyen átlagként az év végén közöl. De minden esetre arra nagyon jók ezek az eszközök, hogy ettől az átlagos inflációtól nagyjából megvédjék a pénzünket, tehát amikor mondjuk egy 5-7%-os infláció van kialakulóban láthatóan, a pénzünk legalább a vásárló értékét megőrzi. Ezek az eszközök kockázatmentes eszközökként vannak igazából számon tartva, ugyan formálisan vagy elméletben van persze kockázata. A kockázata az lehet, hogyha a magyar állam fizetésképtelenné válik, ez ugye az államcsőd helyzete, de ettől azért iszonyatosan messze vagyunk, úgyhogy ettől gyakorlatilag nem kell félni. Ha ettől tartanánk, akkor sokkal előbb látnánk igazából ennek a jeleit. Aztán a következő, ami szerintem egy nagyon ilyen alapvető befektetési forma, rögtön az embernek ez jut eszébe, az a részvény. És a részvényekkel kapcsolatban, a tőzsdével kapcsolatban az embereknek a fejébe sajnos él egy nem reális képzettársítás. A tőzsdére ugyanis általában úgy szoktak gondolni az emberek, mint valamiféle kaszinóra. Ez a napon belüli vagy tőkeáttételes kereskedés miatt van. Általában a tőzsdével kapcsolatos filmekben ezt a fajta tőzsdei működést látjuk, amikor ott a brókerek megvesznek valamit olcsón, és akkor eladják drágán, és aztán profitot realizálnak, és nem tudom. Bocsánat, csak mellékinformáció, hogy ez a kép él bennünk, a mi generációnkban, de a valóság az, hogy elmentek ezekre az ikonikus helyszínekre, és mivel már online folyik minden, ezért az a régi kép, ahol egymást ütik, verik, és lobálják a dolgokat, igen. Ez már nincs. Üresek a helyek. Igen. De hát valójában ugyanezt a kereskedést meg lehet valósítani ugye egy telefonon keresztül. Igen. Viszont részvényeket kevesen tudják, de érdemes hosszú távon is tartani, hiszen hosszú távon fejtik ki ezek a jellemzően kockázatosabb eszközök a magasabb hozampotenciáljukat. Viszont az egyedi részvények kiválasztásához nagy szakértelem szükséges,
ahhoz, hogy jól fel tudjuk mérni, hogy egy adott cég jövőbeli nyereségessége és értéke hogyan fog változni, ahhoz tudni kell mély elemzéseket csinálni, ami még ha tudjuk is, akkor sem biztosíték vagy garancia a számításainkra. És itt létrehoztak egy olyan 20-30 évvel ezelőtt egy úgynevezett ETF nevű értékpapírként működő részvénycsomag konstrukciót. Ez az Exchange Traded Fundnak a rövidítése, és gyakorlatilag ezek szektorokat, indexeket lekövető értékpapír, illetve részvénycsomagok. Úgy kell elképzelni, mint egy olyan részvénykosárt, amiben benne van több száz, több ezer cég részvénye egyenként, de te ebből a kosárból vásárolhatsz meg kis darabokat, kvázi részvény formájában. A részvényekkel való kereskedést és az ETF-ekkel való kereskedést azt broker cégeknél lehet elvégezni, és egy broker számla megnyitása után érdemes olyan broker céget választani, aminek a díjai, a kereskedési díjai alacsonyak, a számlanyítás az általában díjtalan, és már is vásárolhatunk ezekből az ETF-ekből, például az amerikai 500 legnagyobb céget tömörítő S&P 500 indexnek is van. Ezt már hallottam többször egyébként. Van ETF leképezése, és ilyen módon, hogyha ebből az ETF-ből vásárolgatunk mondjuk minden hónapban 10 000 forint értékben, akkor befektetünk ebbe az 500 legnagyobb amerikai cégbe tulajdonképpen, és ezeknek a teljesítménye után fogjuk látni a mi befektetésünknek az értéknövekményét. Amikor pedig úgy gondoljuk, hogy el akarjuk adni, mert szükségünk van realizálni akarjuk a profitot, akkor egyszerűen kiutaljuk magunkat, eladjuk a broker számlán, akkor ott forintos vagy eurós értékként jelenik meg, és ezt átutaljuk a saját bankszámlánkra. Tehát igazából nagyon könnyű a mozgás, gyakorlatilag 2-3 nap átfutás alatt meg szokott történni. Itt viszont meg kell még említenem egy magyar hungarikumot, a TBS számlát, ami a tartós befektetési számlának a rövidítése. Ez egy olyan konstrukció, aminek van egy 5 éves időtávja, egy 5+1 éves időtávja tulajdonképpen, és hogyha erre a tartós befektetési számlára, ez is tulajdonképpen egy értékpapír számla, felhalmozott befektetéseinket nem törjük fel ez alatt az 5+1 év alatt, az 1 év az a gyűjtő év, és akkor utána van egy ilyen 5 éves lekötött időablak, akkor teljes adómentességet élvezünk a befektetéseink hozamán. Mert egyébként azt tudni kell, hogy minden ilyen az állampapíroktól eltekintve minden egyéb értékpapíron realizált hozam, az adóköteles. SZIA és szocóköteles, igen. És ez körülbelül ilyen 30%-os adókötelezettséget jelent a profiton. Tehát, hogyha mondjuk 10 millióból 11 lesz, akkor 1 millió után kell befizetni 30% adót, amikor realizáljuk a profitot. Igen, viszont erről csak most beszélünk, de akkor így is kijön a matek, hogy kamatos kamat, stb. És akkor a végén van egy ilyen 30%-os levonás, az... Kijön, mert ugye a profitnak a 30%. Ja, értem. Tehát, hogyha mondjuk 10% profitot generál a befektetésed, és nem használsz tartós befektetési számlát, amit egyébként érdemes, tehát hogyha az ember ugye hosszabb 5-10-15-20 éves időtávban tud gondolkozni, legalább egy kis megtakarítás rész esetében, akkor ott valóban teljes adómentességet kapsz. Szóval úgy tudom, hogy csak egy ilyet nyithat egy ember. Ez úgy van, hogy broker cégenként
számlavezetőnként évente egyet. Tehát azt megteheted, hogy mondjuk az Erste-nél, az Interactive Brokersnél nyitsz egyet-egyet 2026-ban, és akkor nyitsz egyet-egyet 2027-ben, tehát minden évben viszel egyet, és igazából ez a játék akkor lesz érdekes, amikor az első lejár, és 6 év után felveszed a teljes összeget, annak egy részét elrakod, elköltöd valamilyen célra, amire szeretnéd, és a többit újra befekteted, újra lekötöd egy ilyen TBS-en, és onnantól kezdve már minden évben ugye letelik egy-egy TBS számlának a lekötési periódusa, és minden évben gyakorlatilag hozzá tudsz férni. Nagyon nehéz az első 5-6 évet megvárni, de egyébként azt tudni kell, hogy 3 plusz 1 év után az SZIA-t, ha jól tudom, akkor elengedik, tehát részleges adókedvezményt, azt már kapunk, és így olyan tehát lefeleződik nagyjából, most nem tudom a pontos számokat az adókötelezettségünk, de mindenféleképpen ez egy jó eszköz. Hogyha pedig feltörjük idő előtt, akkor olyan, mintha meg se nyitottuk volna, nincsen semmi büntetés, egyszerűen be kell fizetni azt az adót, amit mindenkinek be kéne. Igen. És akkor a bitcoin és a kriptók, amikről még érdemes szót ejteni, szerintem ezek nagyon-nagyon kockázatosak. Most már a legtöbb alapkezelő azt mondja, hogy érdemes néhány százalékot bitcoinban vagy kriptóban tartani, mondjuk ez ilyen 2-3-5%. Én is azt gondolom, hogy mindenkinek, aki elkezd a megtakarításaira befektetésként tekinteni, nagyon óvatosan és nagyon fokozatosan kezdjen el kriptózni, mint ahogy egyébként minden mást is nagyon fokozatosan kezdje el. Tehát ez tényleg egy önismereti út, és nagyon szomorú, hogyha az ember elbukja nehezen félre tett pénzét, és mondjuk bepánikol egy esésnél, és kiveszi fele akkora értéken. Szóval akkor néhány személyes gondolatot még megosztanék a végére, hogy én a saját életemben hogyan kezdtem el, és ezek aztán végképp nem minősülnek befektetési tanácsnak. Az ETF-ek szerintem azok a befektetési eszközök, amikkel az átlagos kisbefektető, mint én, leginkább diverzifikáltan és kockázatmentesen, de egy relatív jó hozammal el tudja kezdeni a befektetést. Ugye beszéltünk róla, hogy ez egy részvénycsomag. Van olyan, ami a teljes világpiacnak a lefedésére tesz kísérletet, tulajdonképpen mindenféle szektorból, mindenféle vezető gazdaságból, meg felemelkedő gazdaságból összeválogattak 1300 céget, és akkor ebből az 1300 cégből lehet vásárolgatni hónapról hónapra úgynevezett buy and hold stratégiával, ami azt jelenti, hogy egyszerűen megveszed, teljesen függetlenül attól minden hónapban, hogy éppen hol van az árfolyama, hogyha 5000 forintért 5 ér, ha 10-ért 10 ér, ha 100-ért 100 ér, tök mindegy, és akkor ebben halmoztam fel igazából az elején a megtakarításaimnak egy részét, egy másik részét ugye állampapírba tettem, ami jelenleg is ott van, mindig tartok ott egy ilyen 3-6 hónapnyi megtakarítást, ezt bármikor gyorsan ki tudom utalni magamnak, és aztán igazából az tök jó, hogyha az ember mondjuk valamilyen Wise, vagy Revolut, vagy akármilyen számlán félre tud tenni némi eurót és dollárt is. Ez is szerintem, hogyha egy ilyen egyhavi összeg, az elegendő. És akkor, hogyha van rá lehetőségünk, akkor még szuper, hogyha valamilyen formában ingatlanba is tudunk fektetni, vagy megtakarítani. Tulajdonképpen, hogyha van lehetőségünk megvásárolni akár hitelre egy ingatlant, annak a hitelnek a törlesztése az ugyanúgy egy folyamatos havi megtakarításnak tekinthető, hiszen a személyes vagyonunkat gyarapítja. Szóval szerintem ezeket a lábakat érdemes
gondozgatni, és aztán az idő előre haladtával, vagy ahogy a lehetőségeink bővülnek, egy kicsit differenciáltabbá tenni. Ugye vannak olyan ETF-ek, amik mondjuk az információs szektorra, vagy a bankszektorra fókuszálnak, van, ami kifejezetten mondjuk magyar piacra, vagy közép-európai régióra. Ezt, ahogy az ember tanulgatja ezt a dolgot, el tudja dönteni, hogy érdekel, akar-e ilyen mélyebben foglalkozni vele. Amit viszont nagyon fontosnak tartok elmondani, az az, hogy és erről tudom, hogy mind a ketten beszélgettünk, és mind a ketten nagyon fontosnak tartjuk, hogy a legjobb befektetés az, hogyha saját magunkba fektetünk, hiszen a bevételeinket azt leginkább a saját magunk fejlesztésével tudjuk megnövelni, és a bevételeink növekedése, a kiadásainknak a csökkentése együttesen fogja a megtakarítási rátánkat növelni, és tulajdonképpen az anyagi függetlenség elérése szempontjából ez a kulcs, hogy minél magasabb megtakarítási rátával tudjunk dolgozni. Felírtam magamnak néhány megfontolandó koncepciót, illetve nektek, amit most tudom ciki, de felolvasnék. Az egyik ilyen az, hogy a pénz az eszköz és nem cél. Legalábbis az a szerencsés, hogyha az ember erre így tekint, a személyes mozgástér és fejlődési lehetőségek megnyitásának az eszköze. Én például leginkább úgy tekintek rá, mint a családomnak a lehetőségeinek a jövőbeli eszköze, hogyha más iskolába akarom iratni, egy jobb iskolába akarom iratni a gyerkőcöket, akkor ezt megtehessem, és nem tudom, ne kelljen ezt ötször átgondolnom, igen, vagy egyáltalán ne álljon elő olyan helyzet, hogy ezen még csak nem is gondolkozhatok. Aztán, ami miatt nekem ez az egész különösen szimpatikus, az az, hogy tulajdonképpen a core koncepciója az végül is az, hogy ne pazarolj, hogy ne fogyasz túl, lehetőség szerint használ dolgokat vásárolj. Ezt persze nem kell mindenkinek megfontolnia, mindenki eldönti, hogy mennyire érzi ezt magáénak. Én úgy érzem, hogy ezzel a fajta filozófiával, vagy öngondoskodó szemlélettel egy zöldebb világot is hozunk létre. Hát a ne költekes státusz vagy hiúság miatt, arról már beszéltünk. Igen. Én tényleg azt gondolom, hogy az emberek nem a költéseid miatt fognak rád, vagy rám megbecsülendő emberként tekinteni, hanem annak ellenére, és igazából, hogyha ha megnézzük, hogy mondjuk a szomszéd, akinek van egy 50 milliós Mercedes-e, mennyire megbecsült személy, valószínűleg az autóját fogjuk coolnak találni, és nem azt fogjuk gondolni, hogy milyen fantasztikus ember ez a szomszéd, de szívesen rendelkeznék az érdemeivel. Szóval, hogy ez egy ilyen kicsit faramúci helyzet, amikor megfordítva gondolkozunk róla, akkor nem így kezeljük. És aztán, ami megint csak szerintem megfontolandó, hogy az adósság az általában valamiféle szolgaságba taszít, az kifejezetten nyírbálja a mozgásterünket, és hát mondhatjuk, hogy ez a rendszerben élünk, tulajdonképpen erre ebbe az irányba próbál tolni minket, hogy minél előbb költekezzünk ki, ugye vannak ezek a gyors fizetési lehetőségek, most már nem csak telefonnal, okosórával tudunk fizetni, hanem vannak ezek a buy now, pay later szolgáltatások, amikor gyakorlatilag mint egy instant hitelkártyaként előre eladósodhatsz. Szóval ezeknek az impulzivitás ösztönző hatásoknak érdemes ellenállni. Igen, hát azt gondolom egyébként, hogy számomra, ahogy már említettük is, ez a vágyvezéreltség a legnagyobb csapda, mármint hogy nem számomra, hanem ezt látom a legnagyobb veszélyforrásként egyébként, és tök jó lenne, hogyha akárcsak ennek a podcastnak a eredményeként mindenki egy picit így elgondolkodna ezen, amik itt elhangzottak.
Van még esetleg valami hozzáfűzni valód? Záró gondolat? Igen, még egy idézetet hoztam, ami szintén nekem nagyon tetszik. Ugye a gyors meggazdagodás biztos receptje, ha lassan akarsz meggazdagodni. Ha keményen dolgozol a sikerért, és sokkal kevesebbet költesz, mint amennyit keresel, akkor semmi sem tud megakadályozni abban, hogy gazdag ember legyél már rövid úton is. Igazából ez szerintem egy jó összegzése annak, amiről beszéltünk eddig. Abszolút. Aki végighallgatta, annak köszönjük egyébként. Lehet, hogy ezzel az idézettel el lehetett volna intézni az egészet, de nem. Hát igen, a végére lehettek. Igen. Nagyon köszönöm, hogy eljöttél, és megosztottad velünk a tapasztalataidat. Én azt gondolom, hogy így a mi szakmai közegünknek ez mindenképpen egy jó betekintés egy olyan világba, ami lehet, hogy úgy éreztük, hogy távol áll tőlünk, de valójában baromira az életünk részévé lehet tenni, és ahogy te említetted, szokássá is válhat ez a fajta attitűd, ami aztán gyakorlatilag észrevétlenül juttat bennünket egy nagyobb szabadsághoz. Úgyhogy nagyon szuper. A nézőknek és a hallgatóknak köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet. Amennyiben tetszett ez a tartalom, iratkozzatok fel a csatornánkra, vagy nyomjatok egy lájkot. És hogyha szeretnétek, hogy minőségibb tartalmat tudjunk nektek a jövőben prezentálni, kérlek iratkozzatok föl Patreonra is. Egyébként Patreonon megtalálhatjátok korábbi tartalmainkat, többek között korábbi podcastokat, előadásokat, stb. Úgyhogy jó szórakozást hozzá, és köszönöm a figyelmet!